Ha gyors menetre vágysz, előbb szólj ide. Rémes a hajam. Ebédelni jöttem. Keddenként Kadival ebédelsz, nem? Dolga akadt. Te pedig leellenőriztél. Velem nyugodtan beszélhetsz. Az az én szennyesem? Nem tudtam több zoknit kölcsön venni. De alsónadrágunk bőven van. Jól vagyok. Reggel is ezt mondtad? És mit bizonyít az állandóság? Tényleg jól vagyok. Bevigyem a szobádba? You always hurt one you love. You always hurt someone. Ma tönkretettem a WC-met. Hozom a szerszámaimat. Eltömítettem a lefolyót, hogy vizeletmintát szerezzek House-tól. Kadi, alig sántított. Mit mond a labor? A vizelet mentes volt a Vicodintól, de meglehetősen fura hámsejtek voltak benne. A további elemzés kiderítette, hogy egy Golden Retriever sejtjei. Francba. Megint szedi. Tudjuk, hogy megint Vicodint szedsz. Nem. Csak azt tudjátok, hogy rávettem egy kutyát arra, hogy a WC-be pisáljon. Nem tudjátok hogyan, és nem tudjátok hova pisálta. House, az elmúlt 3 Fejs, hónapban... lányom Brutus. Semmi okod itt lenni, csak is őt akartam szivatni. Miért javult a lábad? Áú, de fáj! Hagyjatok magamra. Ha azt hitted, vikodinozok, megkérdezhetted volna, mielőtt a francia kulcshoz House, nyúlsz. függő vagy. Ne lepődj meg azon, ha nem hinnénk neked. Jó, lássuk a bizonyítékot. Hölgyek, szemet eltakarni. A keresztfiam. House! Te is. A keresztfiam készítette azt. Ha a labor szerint ez is egy retriever, és szóljatok, mert az magyarázná a vágyamat, hogy miért akarom a seggemet a szőnyeket bedörzsölni. Kösz, hogy belerángatott.